Na, sziasztok! Kicsit rég volt már videó, de most végre van új mikrofonom, és nem kell telefonra szarakodnom, így végre most tudok videózni, és jobb videókat is tudok majd csinálni. Amivel most jöttem, az egy zene, amit szeretnék nektek megmutatni. Igazából a zene már egy párszor hallottam, és akartam meg jól ebből csinálni videót. Akkor szerintem mindig majd együtt nézni, mert aztán a végén nem mondom a véleményemet. Kezdjük. Sorrowful, regretful, all of those years that I lost. Memory comes at a cost. Those I trusted let me down. Everything I tried to hide in my past. It's too late to make it okay. Igen, most kicsit mehetőlök, hogy azok, ez nem egybe ilyen videó, hanem ilyen képek, vagy ezt hogy mondják, képek egymás után bevágva. Ez nekem nem azt mondom, hogy nem teszi, de amúgy nem is olyan jó, mint egy olyan üzenet, mint amiket nem így megmutattam az egyik videómban. Ja, folytassuk. Right and wrong changes with time. Every new truth revealed. Love and loss. I've known my share. Inseparable. I had looked up to her. How can I trust again? What will become of us? Can she learn to forgive? Suddenly he was gone. Will she be victorious? Was all our love for naught? At least you're safe. How could he turn away from me? Sorrowful, regretful, all of those years that I lost. Memory comes at a cost. Those I trusted let me down. Everything I tried to hide in my past. It's too late to make it okay. What I'd give to take it all back, so that I won't hurt you. Foolish pride clouded my mind. I was blinded, I believed all those pretty lies. So how can I fix this? And how can we move on? I'd give almost anything. I wish I could be ignorant. I know I messed it up, but I don't deserve this. I want to forget it, but it doesn't work that way. Sorrowful, regretful, all of those years that I lost. Memory comes at a cost. Those I trusted let me down. Everything I tried to hide in my past. It's too late to make it okay. We both know sorrow and regret. You denied me my power. I'm only trying to do what is best for us. No, I never asked for this. I never wanted this. All that I want is to be your equal. Look into your heart. You'll see that just get away from me. Please cease your empty plea. You're always trying to be somebody else. Now I realize I'm alone. But I'm right here by your side. All that you've done is lie. Please do not turn away. There's nothing that you can say. You cannot understand. You're always resistant. Just apologizing. I feel something missing. I just want my sister back. Why can't we just get along? Na, de a videó röviden ennyi. Ez zene, ez nekem hogy boromira tetszik. Hogy ugye nem egyben függő videót, mint már mondtam, de akkor is az alapkoncepciót amúgy nem értem, hogy miért vannak épp bezárva vagy börtönben, most tudom mondani, hogy hol vannak, szerszén miért van láncra verve, így mondjam, és nulák miért nem, hogy miért hagyték szabadon. De amúgy az alapkoncepció most tetszik, megmutatja a két testvér kapcsolatát, és nekem azt tetszik, hogy
Luna, még a fiatalabbik választotta, ami nekem nem... És Luna, és ez a fajta Luna nekem jobban tetszik, mint ami ugye magában a sorozatban van ment, meg ez a fajta szerződés nekem jobban tetszik. Tudom, ez nagyon furcsa, de ez tényleg így van. És igazából nagyon az nére nincs mit mondani, nekem tetszik, és hogy összességében a véleményet már szerintem elmondtam. Az animálásról, a részemről tökéletes, szerintem nem kellett nagyon sokat változtatni, sőt, szerintem így volt jó, ahogy volt, úgyhogy ennyi szerettem volna. Tudom, ez egy kicsit rövidebb videóra sikerült, de ez az időszakom nekem, nem akkor most kötő a lelkemet, de nagyon fáradékony vagyok. Majd a nyári szünetben a nyári szünetben több videó lesz, azt megígérem. És valószínűleg több energiám is lesz. Elhiszed, akkor elköszönök. Sziasztok!